Sziasztok! Már nagyon régóta szerettem volna egy airbrush kompresszort, meg hozzávaló kis festékszórókat, mert nagyon sok mindenre jó, csak eddig nem szántam rá magam, hogy ráköltsem azt az összeget, amit kellett, holott nem olyan vészesen drága egyébként egy ilyen, például ez sem. Ebben a videóban ezt a Vevortól jött tartályos 3 darab festékszóróval készletben kapható, és még egyéb kiegészítőkkel készletben kapható airbrush szettet fogjuk megnézni. A videó során elkészítettem ezt a bukósisak festést. Hát nem vagyok rutinos, ezért elég sok hibát vétettem, de nagyon sokat tanultam belőle, és nagyon sok tapasztalatot szereztem magával az airbrush-sal, meg ezzel a készülékkel kapcsolatban is, és hogyha velem tartotok ebben a videóban, akkor mindezt veletek is megosztom. Régebben készítettem autó- és motormaketteket, és jelenleg is van olyan, például ez a motor, ami félkész állapotban van, meg hát olyanok is vannak, amiket még el se kezdtem, csak várnak a sorukra. Meg egy korábbi videóban azt is láthattátok már, hogy például a motoros bukósisakomra is készítettem festést, egy lakfilccel. Hát ez mindegyik például a makett festés, a bukósisak festés, meg még nagyon sok olyan terület van, ahol igazából sem az ecset, sem a spré festékek nem ideálisak, hanem egy airbrush az, amivel igazán jól meg lehet csinálni ezeket a dolgokat. Hát eddig ilyen nem volt, de most végül ilyen lett a bukó. Hát vannak rajta hibák, de ez részben annak tudható be, vagy leginkább annak tudható be, hogy egyszerűen nincsen még rutinom se a maszkolásban, se az airbrush használatban, de nagyon sokat fejlődtem. Úgy kezdődött az egész, ez egy Kínából származó, viszonylag olcsó, ilyen görkoris, gördeszkás bukósisak, hogy először 240-es, majd 1000-es szemcse nagyságú csiszolópapírral megcsiszoltam, egyrészt, hogy a festés számára egy jól tapadó felületet képezzek, másrészt, hogy a különböző öntési sorjákat, amik voltak azért rajta, azokat is eltüntessem, hogy teljesen sima és szép legyen a felület. Ezután kapott spréből egy világos szürke alapozó réteget, az ilyen nagy egybefüggő felületeket alapozó festékkel, egyszerűbb sprével megfújni, ott még nem is annyira számít, hogy teljesen tökéletes legyen a felület, utána még egy picit meg lehet csiszolni 1000-es papírral, hogy a felület teljesen sima legyen. Néhány szó arról, hogy mi van a készletben. Ez, ahogy látod, egy tartályos kompresszor, tehát itt van egy egyhengeres kis kompresszor, és alatta van egy ilyen, hát nem is tudom, 2 vagy 3 literes tartály. Hogy miért tartályos, mert egyébként a Vevornál, ja, berakom ennek is a készletnek is a linkjét, van körülbelül 6-8 féle különböző ilyen kis airbrush összeállításuk. Van olyan is, ami ugyanez a kompresszor, de tartály nélkül, pár ezer forinttal olcsóbb csak, szóval szerintem a tartályosat érdemes választani. Hogy miért? Az én véleményem szerint 2 előnye is van annak, hogyha egy olyan airbrush kompresszort használsz, aminek van tartálya. Egyrészt az egyik előnye az, hogy a tartály nélküli kompresszornál egy nagyon kicsi pufferből, de tulajdonképpen magából a kompresszorból jön folyamatosan a levegő, tehát a kompresszornak a kimenetére van rákötve a festékszórópisztoly, és ez egyrészt azt eredményezi, hogy amikor fújni akarsz, akkor a kompresszornak folyamatosan mennie kell, hiszen a közvetlenül a kompresszor adja a levegőt. A másik pedig, a másik hátránya, hogy mivel csak egy nagyon kicsi puffere van, ezért ahogy a kompresszornak a dugattyúja termeli a levegőnyomást, az egy nagyon picit pulzál ettől a pisztolyban is a levegőnyomás.
Hát ezt most vagy észreveszed, vagy nem, de igazából azért ez nem tökéletes, és ezt mind a két problémát kiküszöböli az, hogyha van tartálya a kompresszornak, mert egyrészt akkor nem közvetlenül a kompresszorból jön a pisztolyba a levegő, hanem látod, ide a nyomáscsökkentő, ide a tartályra van szerelve, tehát a tartályból kapja a pisztoly a levegőt. Ez azt eredményezi, hogy nem kell, hogy folyamatosan menjen a kompresszor, hanem felpumpálja 4 bárra a tartályt, és egészen addig, amíg a tartályban a nyomás 3 bárra le nem csökken, addig a kompresszor nem indul el, és csak utána megint feltermeli, és valójában csak így szakaszosan üzemel, tehát összességében kevesebbet kell, hogy menjen a kompresszor. Másrészt pedig ez emiatt, hogy a tartályból jön a levegő, a nyomás egyáltalán nem pulzál, hanem mindig teljesen egyenletes, és itt a nyomáscsökkentőn beállított érték lesz. Szóval szerintem azt a néhány ezer forintot, ilyen 5-10%-kal került többe a tartályos változat, azt bőven megéri, hogy tartálya legyen, meg még olyan szempontból is előnyösebb, hogy a tartályba a kondenz víz, a lecsapódó levegőpára össze tud gyűlni, és itt a tartály alján van egy leeresztő kis csapot, ki lehet ereszteni, meg persze itt a nyomáscsökkentő alján is, de így, hogy 2 helyen is össze tud gyűlni a kondenzvíz, így jóval kisebb eséllyel jut bele a pisztolyba. Ez az oldószeres festékeknél fontos, mert abba, hogyha kondenzvízcsepp jut, akkor az egy ilyen csúnya megfolyást tud okozni a festéken, és így a tartályos még ebből a szempontból is jobb, hogy még kisebb eséllyel jutnak a kondenzvízcseppek bele magába a pisztolyba. Ezzel a metálos szürkével megfújtam itt oldalt, ahova a Racka logót, illetve a Racka feliratot akartam tenni. Ezek után ezt egy 1 centi széles maszkolószalaggal kimaszkoltam a feliratot meg a logót. Amúgy a kis készülék nagyon cuki, ilyen pici, szinte ilyen 2 tenyérnyi méretű, és teljesen jó minőségben van összeszerelve, nagyon szép, nagyon vastag a porfestés rajta, mindenhol hibátlan a festése, itt van egy ilyen kis hordozó fogantyúja is, a tetején, az alján olyan gumilábak vannak, így mutatom, hogy így tud kicsit így mozogni, billegni a lábakon, ez azért nagyon jó, mert igazából ezek a rezgéscsillapító lábak felveszik a kompresszor rezgését, és egyáltalán így nem rázza az asztalt. És olyan, hogy itt is, meg a végén is van 2 hűtőventilátor van benne, ez megakadályozza a kompresszor túlmelegedését. Én itt a sisaknak a fújásánál, ugye itt azért elég nagy felületek vannak, amiket folyamatosan fújtam, tehát volt olyan, hogy akár 15-20 percen keresztül is folyamatosan festettem, és akkor semmi problémája nem volt, tökéletesen bírja a folyamatos munkát. Szerintem egyáltalán bármilyen hosszú munkát folyamatosan bír emiatt. Itt a tartályból kijön a levegő, és van egy ilyen kis nyomáscsökkentő órás szelep. Ezzel a forgatógombbal lehet itt az órán beállítani a szükséges nyomást. Hát igazából ugye most nincs nyomás alatt a készülék, ugye megmutatom, bekapcsolom, hogy működik, de egy olyan 15-20 PSI nyomást érdemes így alapból beállítani, általában a festékek többségéhez, meg a pisztolyok többségéhez az már megfelelő nyomás. A készlethez, ahogy mondtam az elején, összesen 3 pisztoly van. Ez a 2, amit már ide betettem, itt van egy ilyen kis tartó is maga a készletben, ez nagyon szuperül, itt így lehet tárolni ezeket a pisztolyokat. Ez a 2 valójában teljesen tökéletesen egyforma, azon kívül, hogy a festék tartálya különböző, ugye ennek egy ilyen nagyon kicsi, azt hiszem 2 milliliteres, ennek pedig egy 9 vagy 10 milliliteres, és ilyen kis kupakja is van.
de egyébként maga a pisztoly az teljesen ugyanaz, 0,3 mm-es dűznivel, ez az ilyen általános célokra mindkettő megfelelő, ugye ezt érdemes használni, ha csak ilyen nagyon kicsi festékmennyiséggel akarsz dolgozni. Ez, ami ebbe belefér, az viszont már ilyen nagyobb felületekhez is elégséges, mint a sisak, amit most csináltam. És ezen kívül még egy ilyen pisztoly is van hozzá, ami pedig egy ilyen az előzőektől eltérően nem egy ilyen felső, hanem egy alsó tartályos. Ez így néz ki, hogy ide alulra lehet egy ilyen nagyobb méretű üvegtartályt feltenni, ebből 2 is van hozzá, és ez egy 0,5 mm-es dűznivel ellátott pisztoly, és ráadásul ez egy single action, majd még mindjárt ezt a másikaknál megmutatom, hogy ez mit jelent. Ez a single action, ez annyit jelent, csak hogy ha itt benyomod a gombot, akkor jön a levegő, és maga a levegő áramlás az, ami a tartályból kiszívja a festéket. Ez egy jóval egyszerűbb, hagyományosabb elven működő pisztoly, ez az ilyen nagyobb felületek fújására lehet alkalmas, ez teljesen műanyagból van, én ezt most nem használtam, de egyébként ez is elfogadható, jó minőségűnek tűnik. A másik 2 viszont dual action pisztoly, ez már az ilyen modern, általában a jobb fajta airbrush pisztolyok azok ilyenek. Ez úgy működik, hogy ha itt a tetején lévő kezelő gombot benyomod, akkor elkezd jönni a levegő, most hallod is, egy nagyon kis nyomás van a kompresszorba, jön is a levegő, és amikor hátrafelé húzod ezt a kart, akkor kezd el jönni a festék, és ennek a hátrahúzásával a festék mennyiséget is lehet szabályozni, tehát a levegő mennyiséget azt ugye a nyomáscsökkentő szelepen beállítod, és így a hozzákevert festék mennyiséget pedig a kar hátrahúzásával lehet állítani, és így a levegőt és a festéket külön lehet szabályozni, meg még itt a hátulján a festéknek a porlasztási minőségét, hogy milyen apró szemcsékre porlassza szét a pisztoly, azt is lehet ezzel a kis tekerentyűvel állítani. Kapott egy fehér réteget, ezt már az airbrush-sal fújtam, hát azért az ilyen nagy felületekhez ez a 0,3-as dűzni méretű pisztoly nem biztos, hogy a legmegfelelőbb, ennél egy nagyobb dűzni átmérő a jó, hogyha ilyen ekkora nagy felületeket akar az ember fújni, meg lehet vele csinálni, de gyorsabban lehetne haladni egy nagyobb átmérővel. Ezután a fehér felületre vékony 6 mm-es maszkolószalagcsíkokkal felraktam ezt a hálós mintát, és a közét pedig 3 színnel, egy kikevert narancssárgával, kikevert zölddel, és a kéket is én kevertem. Nekem itthon most Tamiya makett festékből csak az alapszínek vannak, és azokból kevertem ki ezt a 3 színt. Hát először megfújtam a narancssárgát, még egy ilyen kicsi tisztító kefe szett is van a készletben, meg egy ilyen kis színkeverést segítő kis segédeszköz. Ez olyan, hogy segíti tulajdonképpen a színkeverést, hogyha alapszíneid vannak, akkor itt meg tudod nézni, hogy mondjuk itt van a zöld és a hozzáadott piros, tehát ezt a 2-t kell nézni, akkor abból barna lesz. Hogyha elfordítom, és a zöld ehhez a fajta blue-green, tehát kékes-zöldhöz adom a pirosat, akkor lila lesz, hogyha a kékhez adom a sárgát, akkor zöld lesz, hogyha a kékhez adom a pirosat, akkor lila lesz, és akkor így lehet tulajdonképpen ezeket gyakorlatilag kitalálni, ez segít kitalálni, hogy milyen színt tudsz miből keverni. Hasznos kis segédeszköz. Meg még egy ilyen kis direkt airbrushhoz való festékeket tartalmazó készlet is van hozzá. Én most nem ezeket használtam, hanem Tamiya márkájú makett festékeket. Mutatok egyet, például itt van ez a Metallic Grey, ami itt a Racka logót alkotja. Ezek nagyon jó minőségű víz, illetve alkoholbázisú festékek, kifejezetten alkalmasak airbrush-sal való festésre is, de itt a készletben adnak hozzá
Azt mondja, hogy összesen 6 szín, tehát fekete, fehér, zöld, lila, piros és sárga, plusz van egy hozzávaló higító és egy hozzávaló kis tisztító folyadék, mondjuk ez a 20 ml tisztító folyadék, ez nem tudom, hogy mire elég. Ez is alkoholszagú, tehát nyilván ez is egy vízbázisú festékek. Ezeket vízzel, illetve tiszta alkohollal, például ilyen izopropil alkohollal nagyon jól lehet higítani. A pisztolynak a tisztítására is ilyen alkoholt érdemes használni, mert ez a víznél még sokkal jobban oldja ezeket a vízbázisú festékeket is, és a pisztoly belsejéből minden használat után nagyon alaposan ki kell mosni, a pisztolyt használat után szét kell szedni, szét lehet szedni darabokra, és ilyen alkoholba beáztatva tökéletesen el lehet tisztítani, mert különben, hogyha hagyod beleragadni a festéket, beleszáradni, akkor az problémákat fog okozni a jövőben. Na, szóval egy ilyen festékkészlet is van hozzá, én ezeket most nem próbáltam, de egyébként azt írja, hogy ready to spray, tehát elvileg szerintem még higítani sem kell. Ezután a már narancssárgára fújt felületet is lemaszkoltam, hogy ne menjen rá a másik szín. Hát sajnos ez nem sikerült tökéletesen, mert itt például nem tudom mennyire látszik, hogy itt egy kicsit ráködölt a kék, ahol a maszkolás alá tudott menni. Ez is egy tanulság, hogy ezt is óvatosabban, alaposabban kell csinálni. A lényeg, hogy megfújtam a 3 színnel a 3 különböző részt. You know I was born to lose. Oh, I'm tired of paying dues. I was raised on the blues. A különböző ilyen airbrush festéssel foglalkozó csoportokban meg fórumokon gyakran felmerülő kérdés, hogy de miért érdemes külön airbrush kompresszort venni, amikor igazából ezt a 15-20 PSI levegőnyomást egy bármilyen nagyobb méretű festékszórókhoz, kerékpumpáláshoz vagy bármihez való ilyen nagy méretű kompresszorral is elő lehet állítani. Ez egyébként igaz, de egyrészt azért én nem szeretném, nekem egy 50 literes tartályú 2 hengeres kompresszor van kint a műhelyben, az ilyen nem tudom, 80 centi x 1 méter x 35 centi széles, vagy 40. Egyrészt azt nem szeretném itt bent tartani, másrészt meg kibecipelni a műhelybe meg különösen nem szeretném, mert van vagy 50 kiló. Ezen kívül meg a másik nagy probléma azokkal, hogy azok eszelősen hangosak, tehát ott a műhelyben is alig lehet megmaradni, amíg megy. Szerencsére gyorsan felnyomja azt a nagy tartályt, és utána ritkán megy, de addig viszont nagyon hangos. Ellentétben ezekkel, amik viszont kifejezetten olyanra vannak tervezve, hogy ne legyen nagy a hangjuk, hát most meg is mutatom, most teljesen üres a tartály, itt van rajtam a mikrofon, tehát itt vagyok tőle 30 centire, úgyhogy tökéletesen hallani fogod, hogy milyen a hangja. Hát ilyen nagyon halk, szinte egyáltalán nem berreg, hanem szinte csak surrog. Egyébként ez egy olajmentes kompresszor, ami azt jelenti, hogy itt a henger
és a dugattyú között nincsen olajos kenés, hanem valószínűleg valami teflonos rétegű belül a hengerfal, és ez megakadályozza a kopást, amennyit ez megy. Ezek jellemzően a tapasztalatok, mások tapasztalatai alapján egy 10 évet simán, hogyha valaki sokat használja, akkor is bőven elmennek. Hát amennyit én fogom használni, ez szerintem a örök életre ki fog most már tartani. Most egy kicsit elkezdett hangosabb lenni, ahogy már a tartályba nő a nyomás, és így nehezebb dolga van egy kicsit a kompresszornak. Közben már a beállított 20 PS-én adja is a pisztoly a levegőt. Néhány tippet adok még nektek pluszban, hogy mit érdemes még beszerezni, amit nem tartalmaz a készlet, de egyébként ezt semmilyen Erberes készlet nem szokta tartalmazni. Az egyik az ez a pisztoly tisztításhoz való kis csöbör. Ez egy ilyen üveg kis edény, ami egy ilyen tetővel van ellátva, és ez arra jó, hogy amikor színt váltasz a pisztolyban, kimosod a tartályt, teszel bele oldószert, és amíg valamennyire festékes cuccot, azt bele lehet ebbe nyomni, anélkül, hogy a szobát összefújnád vele. Itt ez egy ilyen gumitömítés, ide bele nyomod a pisztolyt, és így kinyomod a festékes cuccot ide bele, és ide a tartályba az lecsapódik, és itt ezen a kis szűrőn keresztül csak a levegő jön ki. Ez egy nagyon kis ügyes dolog a pisztolynak a tisztításához, ez is egy ilyen pár ezer forintból Kínából megvehető. A másik az ilyen kis műanyag eldobható pipetta, ezzel együtt én nem dobtam el, hanem kimostam ezeket, és újra fogom használni, azzal együtt, hogy ez, ha jól emlékszem, 1000 forint volt a 100 darab, szóval ez igazából nagyon filléres tétel, ezekből a kis festék tégelyekből nagyon jól lehet, ráadásul ez mércés, 1-2-3 ml-es osztás van rajta, tehát mérni is lehet vele egyszerre az oldószert meg a festéket is. A harmadik dolog pedig, amit én még pluszban beszereztem hozzá, az ez a kis csatlakozó itt a pisztolynak az alján, itt a másikon is van, és van hozzá a készletben, amit én vettem, azt hiszem 1500 forint volt, van 4 ilyen pisztolyra való kis csatlakozó, és egy ilyen anya, ami ilyen lehúzható, ez valójában egy gyors csatlakozó, amivel mert egyébként ezek a pisztolyok itt egy ilyen menetes csavarral csatlakoznak ennek a levegőcsőnek a végére, de ha ide beiktatod ezt a gyors csatlakozót, akkor ennyi, így egy mozdulattal lehet onnantól kezdve a pisztolyokat cserélni a levegőcsőnek a végén. Ez az alap vevoros készletben nincs, de Kínából 1500 forintért megrendelhető, és nagyon megkönnyíti az ember dolgát, hogyha felváltva akarja használni a pisztolyokat. I'm tired of paying dues. I was raised on the blues. The more I work, the less I make. I just can't get ahead. Ugye leszettem a maszkolást, de úgy, hogy még a logón meg a feliraton hagytam rajta kizárólag, és akkor egy ilyen titanium gold színnel egy ilyen ködölést csináltam még a logó és a betűk köré. Hát igazából ez nem biztos, hogy kellett volna, lehet, hogy jobban néz neki, ha ilyen élénk kontrasztos lenne. Ez a ködölés egy kicsit így kevésbé emeli ki a logót, de igazából így is tetszik. Na és végül egy értékelés.
Ahogy mondtam, többféle szett kapható a Vevornál, berakom ennek a linkjét a leírásba, de ott meg tudjátok nézni a többit, és ahogy mondtam, van olyan, ami tartály nélküli, van olyan, amihez nem ennyi pisztoly van olyan, amihez csak egy pisztoly van, de sokkal nagyobb festékkészlet, tehát különböző verziók vannak, nyilván mindenki eldöntheti, hogy az ő igényeinek melyik összeállítás felel meg a legjobban. Én mindenképpen tudom ajánlani ezt a szettet, árérték arányban nagyon jó, de egyébként, ha az árát nem nézzük, akkor is szerintem nagyon jó minőségben van elkészítve ez a kis kompresszor, nagyon szép a festése, és ráadásul nagyon jól is működik, halk, jó levegőt állít elő. Én ezeket a pisztolyokat is tudom ajánlani, ahhoz képest, hogy egyébként, hogyha Kínából veszel, akkor is egy ilyen pisztoly 10 000 forint körüli nagyságrend, és ehhez az alapkészletben van 2, miközben a készlet, nem is emlékszem, ilyen 45 000 forint, vagy 48, szóval érted, majdnem fele, meg még van egy harmadik pisztoly is. Hogyha külön vennéd meg a pisztolyokat, akkor ennek a teljes árának majdnem fele csak a pisztoly. Közben meg a kompresszorok szoktak 50 000-be kerülni maguk. Szóval összességében szerintem ez így egy nagyon jó árérték arányú szett, és ezek a pisztolyok is teljesen jó minőségűek, nagyon szépen vannak elkészítve, a krómozások is hibátlan, meg igazából a kidolgozások is, tehát a belsejük, a dűzni, a tűnek a kidolgozása minden jó minőségben van elkészítve, semmi nem sorjás, semmi nem. Tehát azért ezeknél fontos, hogy nagyon precíziós legyen a gépmunka, mert különben például, hogyha a dűzni és a tű nem illeszkednek tökéletesen egymáshoz, akkor ott ereszteni fog folyamatosan, tehát ez egy jó minőségben elkészített pisztoly ahhoz képest, hogy gyakorlatilag szinte ajándékba adják a kompresszorhoz. When I reach for the brass ring, I get the shaft instead. Tell me why? I just don't have a clue. Tired of paying dues. I was raised on the blues. Well, my woman said she loved me, but she cheated and she lied. És a legvégén pedig egy Parkside fényes laksprével fújtam be a felületet. Ez szintén olyan, mint az alapozás, hogy igazából ezt a teljes felületet egy lakréteggel, egy sprével meg lehet fújni. A lényeg, én nagyon elégedett vagyok vele, én nagyon nem vagyok még azon a szinten, mint amit ezzel a szettel el lehet érni. Hát ez az első produktumomon látszik is, de mivel ilyen jól működik a cucc, kedvet kaptam hozzá, úgyhogy a jövőben fogok csinálni dolgokat, meg az is lehet, hogy végre befejezem azokat a maketteket, amik van, ami már, ahogy láthattátok, már el van kezdve, meg van olyan is itt több, ami még el sincs kezdve, és ezzel sokkal szebben fogom tudni majd a festésüket megcsinálni. Na, úgyhogy szerintem ez egy jó kis cucc, remélem, hogy hasznos volt a számotokra ez a videó, hogyha igen, akkor szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!